Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit a mai Mobilrend TV adásában, és különösen fontos most ugye, hogy egy visszajelzést kapjak arról, hogy a kép és a hang az megfelelő-e, ugyanis oké, kép, hang, oké, köszönöm szépen, kicsikét még ugye tesztfázisban vagyunk, tehát még ez a HD adás, ez úgy mondjuk úgy, hogy kezd összeállni, de még azért belefutunk olyan bakikba, amire mi se számítunk, ugye, de hát ez remélhetőleg nem sokáig lesz így, és hamarosan minden megoldásra kerül majd. Na szóval, a mai adásnak a tárgya egy Sony telefon lesz, mint ahogy már olvashattátok is, és ez nem is más, mint a Sony Xperia C. Mint látható egyébként, meglehetősen nagy dobozban érkezett hozzánk ez a telefon ma délután, egyébként az XXL GSM jó voltából, és hát ezt fogom most bemutatni, minden téren érdekes igazából. Azon kívül, hogy két SIM-kártyát is kezel, két SIM-et is kezel, ugye hivatalosan így kellene mondani. Mégis érezhetően tényleg a távol-keleti, ázsiai, kínai piacra szállják ezt a verziót, hiszen egy kínai chipset is ül a motorháztető alatt, egy MTK6589-es lakakészlet személyében. Ezen felül pedig tényleg azért nem az a megszokott kijelző felbontás, párosítás, ami igazából a mai csúcskészülékekben van, viszont mondjuk úgy, hogy ez a felbontás, amit kapott ez a telefon, ez tökéletesen elég arra, hogy a középkategóriában vagy a dual SIM-es telefonok kategóriájában versenyezzen az a készülék, nem beszélve arról, hogy ezen kívül egyébként abszolút megállja a helyét a telefon a duálosok szegmensében. Tényleg azt lehet mondani, hogy a Sony most már szerteágazóan figyel egyébként a piacot, tehát hiába értékel, amit írtam is, a bronzérmes gyártó címet, és azt hiszem a Q4-ben tavaly 8,8 millió készüléket szállítottak le, ami azért nem kis szám, nyilván a Samsung és az Apple mögött elbújhat mindenki más egyenlőre az a tendencia, de azért a harmadik hely megszerzése sem semmi. Ráadásul tényleg egyedi formaterv, sokak által szeretett, általam is kedvelt egyébként a Sony-nak a saját UI-ja, tehát a felület is össze van rakva. Minden adott ahhoz, hogy igazából a japán gyártó az feltörekvő, sikeres vagy továbbra is előremutató legyen. Most nyilván igyekszenek innovatívak lenni, igyekszenek felnőni a piacra, gondoljunk itt a Z1-nek a 20 megapixeles kamerájára, ami bár első blikre nem tűnt olyan irtozatosan jó minőségűnek, azért mégis látszik, hogy nem inkább az optika az, ami itt problémás, hanem egyenlő a szoftver, de azt toldozgatják, foltozgatják, most is jött egy frissítés az E1-re, amitől elvileg jobb lesz a kamera, jön majd egy újabb 4.2-es androidos frissítés, ami mondjuk a Z1-nél és a Z Ultra-nál is jobb akkumulátoros üzemidőt és kamera teljesítményt biztosít. Szóval összességében azt lehet mondani, hogy meglehetősen odafigyelnek a Sony-nál arra, hogy a felhasználók mit jeleznek vissza, mit szeretnének, és több-kevesebb sikerrel ezt meg is valósítják. Na de hát a lényeg, most ugye tényleg ezt a nagy dobozt fogom kicsomagolni, és rögtön rá is nézek még egyszer a fórumra a kameraváltás után, hogy mégis mindenki látja-e, hallja-e azt, amit majd mondok. Szóval váltom a kamerát és nézem a fórumot, még egyszer kérnék egy megerősítést, legyetek olyan kedvesek. Hogyha megtennétek, hogy még egyszer beírnátok, hogy kép, hang, oké, én azt megköszönném. Mert az oké, minden oké, köszönöm szépen, akkor folytatnám az adás menetét. Szóval itt van az igencsak méretesre sikerült doboz. Hát most ekkora a telefon, ami már alapból nem pici, és ehhez képest ilyen a csomagolás. Nyilván látszik egyébként, hogy egy fehér doboz, érdekes módon egyébként a készülék, ami itt található a csomagolás tetején, az fehér. Mi azt is vártuk, hogy majd maga a telefon is ilyen színpompával fog büszkékedni, viszont nem így lett, hál' Istennek, hanem feketét kaptunk. És hát ugye itt a régi, megszokott csomagolás kibontó módszerrel kell egyébként ezt a dobozt is felnyitni. Egy ilyen kis fak alatt fekszenek egyébként a megfelelő dokumentumok, leírások. Akkor itt a másik rész alatt, hát nem is tudom, ez hogy bontsam ki, talán innen a legészszerűbb. Egyébként nem preferálom ezt a megoldást. Ugye látszik, hogy egy töltőt kapunk, nyilván nem európai szabvány, de egyébként, hogyha megjelenne mondjuk itthon, akkor mondjuk kapnánk hozzá olyan töltőfejet is, de egy átalakítóval az is megoldható. Itt van egy normál kialakítású headset. Hát én első blikre azt mondanám, hogy ettől nem fogunk olyan irzolatos minőséget várni, tehát azért látszik, hogy ez egy kicsit spórolósabb cucc. Illetve a megszokás hatalmaként
Itt van egy microSD kábel, az biztos, hogy a készülék microSD 2.0-ás, tehát még nem a Note 3-nál is bevezetésre kerülő, vagy inkább használatos 3.0-át, csak a 2.0-ás szabvány támogatja. Itt van maga a telefon, most erről egyébként rögtön tudok annyit mutatni, hogy mellé rakok például egy iPhone 4-est, hogy mégis mekkora, kicsit lejjebbítem ezt a kamerát. Reméljük rögtön meg is találja a fókusz, már pedig úgy tűnik, hogy éles a kép. Na most itt van a Sony-nak a készüléke, mellette pedig az Apple-nek a már 2 éves modellje. Hát látszik azért elég rendesen, hogy megeszi a kijelző már magát az iPhone-t is. Most nyilván egy 5 hüvelykes készüléktől sosem azt kell várni, hogy egy kis aprócska lesz, de ettől függetlenül egy picikét azért nagy, tehát egy kézzel átérni a kijelzőnek minden kis szegmensét, ez szinte lehetetlen. De hát, ha már az előlapnál tartunk, akkor egy picikét nézzük is meg, hogy mik vannak itt. Ugye itt van egy beszédhangszóró, tehát hogy ez azért kevésbé meglepő akárkinek a számára is. Mellette pedig egy előlapi kamerát láthatunk, ami egyébként mindössze VGA felbontással bír. Itt látszik már az első kicsi spórolás. Egy Sony logó, alul nincsen semmi, kivéve ami nem látható, az itt egy értesítő LED-es fény. Egy ilyen csíkban mutatja a telefon egyébként az elmulasztott eseményeket több színben, illetve ha képeket nézegetünk, de ezt majd meg is fogom mutatni, ha képeket nézegetünk, akkor olyan színben villog itt, és ez a villan föl, ez a LED-es fény, mint amilyen az összképe egyébként a kijelzőnek. Azt mondja, hogy az oldalára is áttérünk. Van itt egy bekapcsoló gomb, ami egyébként hál' Istennek olyan kialakítása, hogy nem követi azt a régi első, mondjuk Xperia-nél bevezetett boomfordi hatás, hogy tényleg hatalmas, vagy egy kicsikét irreálisan nagy, hanem teljesen kellemes, ezüstös színű, ezt már azért meg is lehet találni, jól is néz ki, és meg is lehet nyomni, a nyomáspont is teljesen megfelelő. Alatta van a hangerőszabályozó billentyű, illetve a kétállású kamera gomb. Ennek is a nyomáspontja egész jó, az elsőt mondjuk, tehát a fókuszálláspontot az könnyen meg lehet nyomni, aztán azért erősebben kell ezt így megtapogatni ahhoz, hogy egyébként működjön is a kamera. A bal oldalt egy microSD csatlakozó figyelhető meg, fölül egy 3,5 mm-es jack hajzat, alul pedig igazából egy, hát majd csak kinyögöm, beszéd mikrofon. Hátlapot böngésző pedig azt láthatjuk, hogy itt van egy méretes hangszóró, egy Xperia és egy Sony felirat, egy 8 megapixeles hátlapi kamera a hozzátartozó segédfénnyel együtt. És akkor most jön az a rész, amit még eddig nem próbáltam, és majd mindjárt itt megpróbáljuk együtt megoldani, hogy mégis hogy a pitlibe lehet ezt így levenni, ezt a hátlapot. Nem biztos, hogy most ezen végig el fogok szórakozni, de az biztos, hogy a hátlap alatt találjuk meg a szükséges microSD kártyahelyet, illetve micro SIM kártyahelyeket is, mind a kettőt, ami egyébként ebben a készülékben van, de hát én ezt most nem fogom kinyitni, mert itt bénáznék össze-vissza. A lényeg az egyébként, hogy 2 SIM-et képes kezelni ez a telefon, ami azért mindenképpen egy döntési pozitivitás növelő tény, hogy így fogalmazzunk, tehát azért fontos dolog, hogy ez egy 2 SIM kártyás telefon, Sony telefon, tehát azért valamit már látszik is. Egyébként alul itt ki is írja, hogy SIM 1, SIM 2, ugye most egyik sincs benne még a készülékben, ami azt jelenti, hogy nem tudunk hálózatra csatlakozni, és a menüből meg is mutatom azonnal, miközben leoltom a kamerát, nem tudom beszélni, leoltam a lámpát, tehát hihetetlen. Beállítások, és itt is fog látszódni az, mindjárt mutatom, hogy 2-ös SIM kártya. Ugye itt lehet beállítani a SIM kártyákhoz tartozó nevet, mondjuk hívás és üzenetek esetén, hogy melyik legyen az alapértelmezett kártya. Viszont minden bizonnyal, de ezt a teszt alapján, tesztig meg fogjuk nézni tüzetesebben, nem dual aktív. Tehát ismétlen nem dual aktív a készülék, ha minden igaz. Ugyanis itt van egy olyan opció, hogyha hívunk, akkor továbbítsa a hívásokat a másik SIM kártyára, főleg akkor, hogyha az nem elérhető. Tehát dual standby mód az van természetesen, tehát mind a kettő SIM kártya hálózaton figyek, hogyha esetleg nem használnánk, vagy nem hívunk, viszont hogyha elkezdünk telefonálni, akkor a másik kártya automatikusan le fog ugrani a hálózatról,
Ami még fontos egyébként a beállításokra nézve, az, hogy egy Android 4.2.2-es operációs rendszert kapunk, tehát nem a legeslegújabbat, de abszolút egy friss, meg tűnő operációs rendszer az, amit egyébként itt kínál nekünk a japán gyártó. Ami fontos egyébként, a hangnál van xCloud és ClearFace technológia is, vagyis mind a telefonáláskori hangminőséget, mind pedig a hangszórónak a hangminőségét tudjuk ezáltal javítani. A megjelenítésnél pedig most azt hiszem, hogy nem vagyunk teljes fényerőn, de ezt mindjárt meg is mutatom. Ez a teljes fényerő, ez pedig az abszolút minimum. Én most körülbelül ilyen középre, vagy kicsit magasabbra állítom, mint a közepes fényerő, mivel ez szerintem az, ami itt a kamerán a legjobban feltűnik. Az aksi egyébként 2390 mAh kapacitással bír, ami egyébként 14 óra beszélgetés elegendő elvileg. A Sony-nál megszokhattuk, van stamina mód, merülő akkú mód, helyalapú wifi. Erről írtunk is egyébként egy részletes tesztet, hogy mégis ezek a funkciók, ezek mit akarnak, vagy esetleg tapasztalatunk alapján mit javítanak az akkumulátoros üzemidőn. Az biztos, hogy a stamina üzemmód bekapcsolásával azért jelentősen növelhető a teljesítmény. Ugye itt van egy becsült készenléti idő 12 óra, ha pedig bekapcsolom, ezt akkor már egy napra fog felugrani nekünk a becsült készenléti idő. Tehát azért jelentősen megnöveli ez a stamina üzemmód a kapacitást. Más kérdés, hogy ilyenkor azért a hálózati kapcsolatok egy részét ki is kapcsolja a telefon, de nyilván ilyenkor hozzá lehet adni azokat az alkalmazásokat, amik futhatnak, és amelyik fontos részét képezik a rendszernek, vagy a mi felhasználói szokásunknak. Megnézem a fórumot még egyszer, hogy közben ne történjen probléma. IP szabvánnyal nem bír a telefon, tehát nem vízálló. Kicsit homályos a kép, és nincsen fókusz. Aha. Jó, ezen mindjárt akkor javítunk, vagy megpróbálok akkor egy kicsikét javítani, hogy akkor jó legyen. Ezt mondja, hogy erre mit mond a kis kamera. Mindjárt az a baj, a laptopnak nincsen jó felbontás, hogy itt lássam a HD-t, jó, az így nem jó. Így jónak tűnik nekem elvileg. De azért rátadunk egy autofókuszt is, amivel valami nem lesz jobb. Így talán jó, szerintem, hogyha minden igaz, akkor ezzel a beállítással jól látható egyébként a telefon képe. Jó, most beállítottam, szóval ne kritizáljátok annyira ezt a dolgot, még be fog állni ez, most átálltunk a HD-ra, még azért ennek is vannak hátulütői, be kell hozzá konfigurálni mindent, szóval azért nem olyan egy perc alatt történő dolog ez, mindent igyekszünk megtenni, hogy megfeleljen nektek a minőség. Na, haladnék tovább egyébként a telefonnal azért közben, mert ugye ez képezi az adásnak a legfontosabb részét. Ugye, hát menjünk az előjátszóba, legelsőként. Itt láthatjuk, hogy a Sony-nak abszolút a megszokott felületét kapjuk az előjátszás terén. A bumborítókat mozgathatunk, váltogatni a rápakolt számok között, de egyébként a saját zene menüpontban számok, albumok, előadók, lejátszási listák szerint is tudjuk rendezni az MP3 vagy más formátumban tárolt zenéket. Most én, ha rámegyek a zene számokra, akkor itt látható, hogy lehet véletlenszerűen is lejátszani. Ezt meg is teszem és fel is hangosítom. Itt a ledes fény egyébként közben. El a minőségre én azt mondom, hogy nem rossz, de azért hallottunk már ennél jobbat is. Van vizualizáció egyébként, és itt egyébként be tudjuk kapcsolni a Clear Audio Plus technológiát, és ugyanezzel meg fogom próbálni lejátszani azt a számot. Nem tudom, a hang az mennyire megy át egyébként, viszont érezhetően jobbak lettek a basszusok, viszont ezáltal egy picikét jobban recsek is a hangszóró, én úgy érzem, vagy legalábbis én itt úgy hallom. Tehát valamilyen tekintetben biztos, hogy az a Clear Audio Plus technológia, viszont inkább füles használata esetén ajánlott ezt aktiválni. A kijelző, igen, még azt el is felejtettem mondani, aztán rátérek a hardware-es dolgokra is, mert ugye a hangszóró volt az első lényeges pont, ugye 5
összesen 5 ujjunkat tud érzékelni ez a kijelző, ami egyébként QHD felbontással bír még hozzá 5 hüvelyken. Ugye hát ez egy sima TFT panel, ami ahhoz képest, hogy a Sonynál azért gyakran elszúrásra kerül, most ezt kell, hogy mondjam, mert azért a Z1-nek, illetve a Z-nek is igencsak fátyolos lesz a kijelzője akkor, hogyha én most elforgatom. Ahhoz képest ez a TFT kijelző abszolút korrekt, semmi gond nincs vele, minden szögből kellemesen és jól látható, a fényereje, mint megnézhettük, kiváló. Most ugyan ma még nem sütött a nap, tehát nem tudtam megnézni, hogy mondjuk, ha kimegyek egy napos területre, akkor mit látok a tartalomból, viszont én úgy érzem, hogy ez bőségesen elég. A 220 ppi, tehát ez a képsűrűség, hát ez olyan közepes. Én nem mondom egyébként, hogy annyira föltűnik, hiszen egy 4 hüvelykes VVGA megjelenítőnél is hasonló értéket, ott 233 ppi-t kapunk. Látszanak itt azért már a pixelek, nem egy Full HD, nem egy HD felbontású megjelenítő ez, viszont átlagos szemnek szerintem ez is tökéletesen jó, nem utolsó sorban pedig a dual SIM-es telefonoknál többnyire azért ez egy jó megoldásnak bizonyul. Ami egyébként meghajtja ezt a kijelzőt, illetve az egész rendszert, az az MTK, tehát a MediaTeknek az MT6589-es lapkakészlete. Ebben ugye négy darab, hát ennek a processzorában 4 darab 1,2 GHz-es skálázott Cortex A7 mag van, 1 GB RAM és PowerVR SGX 544 grafikus gyorsító társaságában. Tehát azt lehet mondani, hogy azért mondjuk egy Alcatel Idolhoz képest azért jóval erősebb ez a hardware, mindenre elég. Tehát hogyha itt a menüben így lépkedünk, fő oldalakon lépkedünk bárhol, akkor azért nem fogunk találkozni megakadásokkal. Tényleg bármit megtehetünk a telefonnal, alapfunkcióit tekintve teljesen akadásmentesen, teljesen röccenésmentesen fog futni. Jól összerakta a Sony ezt a párost is, tehát igazából itt a hardware és a szoftver is tökéletesen működik együtt. Tehát azt lehet mondani, hogy ez a hardware ez bőségesen elég. Egyébként természetesen Wi-Fi modul, Bluetooth 4.0-as chip, AGPS modul, minden található ebben a telefonban. Az NFC-t, azt most így hirtelen nem is tudom, de gyorsan meg is nézem, hogy az NFC-vel mi a helyzet. Hogy van, de én úgy tudom, hogy nincsen, mert nem is olvastam ilyet, hogy NFC chipünk lenne, és ha minden igaz, akkor nincs is. Vagyis ilyen mobil fizetés, vagy esetleg gyorsabb csatlakoztatás az most elfelejtve lesz innentől kezdve, sajnos. De hát nyilván továbbra is azt kell mondjam, hogy itt a dual SIM-es, tehát a két kártyát kereső emberek vannak megcélozva. Ezek a felhasználók azok, akiknek igazából ez rendes alternatívát jelent ez a telefon. Nézzük egyébként, hogy mit tud zenelejátszás után a videólejátszás terén a készülék. Most az MX Player-t fogom használni, de egyébként a belső videólejátszó is tökéletesen alkalmas arra, hogy ugyanezt megmutassam. És itt is van. Na, ez egy Full HD videó. Ez a Tűzgyű a Pacific Rim-nek a trailere egyébként, hogyha még valaki nem látta a filmet, én még nem, de annyira nem is motivál, hogy megnézzem sajnos. Viszont itt tökéletesen jól mutatja, hogy a nagy akciódús jelenetek, a mozgások, minden abszolút fluid, abszolút smooth, teljesen folyamatos, nincsen gond a Full HD videók lejátszásával, és ugyanez igaz természetesen egyébként a HD filmekre is. Mutatok egy AnTuTu eredményt, második futtatása 13.974 pontot adott az AnTuTu-nak a telefonnak, ez egy teljesen korrekt pontszám, és azt lehet mondani, hogy illeszkedik a képbe, illeszkedik a négy magas kínai chipseteknek a szegmensébe, de hát nyilván nem a benchmarknak az eredménye fogja legfőképpen meghatározni a rendszer sebességet, hanem maga az optimalizáció, amire azt mondtam, hogy szerintem teljesen tökéletesnek mondható. Íme a kamera, mindjárt mutatok majd képminőséget is. Itt is a szokásos felületet, tehát a Sony UI felületét kapjuk, videózni és fotózni is azonnal lehet. Filmfelvétel közben tudunk 1 megapixeles képeket lőni. A beállítások között pedig természetesen expozíciós érték, HDR, mosoly felismeréstől kezdve a vakuig mindent be tudunk állítani, tehát igencsak széles a paletta, amin mozoghatunk konfigurálás terén. A képminőség, hát
amennyire lehet, most azért megpróbáltam megnézni, hogy mégis mit tud ez a kamera. Nyilván esik az eső, felhős az idő, tehát majd holnaptól várhatunk napsütést, amikor érdemes egyébként jobban tesztelni az optikának az erejét, a minőségét. Most itt jól látszik, hogy éppen csepegnek a víz cseppek, és ahhoz képest azért jól látszódik, hogy itt van egy kis vízcsepp pont talán itt így elmosódva, látszik is a képen, de a körülötte lévő rész az abszolút éles, és egyébként színhű minden téren. Itt van a részletgazdagság, erre is azt lehet mondani, hogy azért minden látszódik, és hiába vannak fényvisszacsillanások, szerintem így legalábbis kijelzően jól néz ki ez a kép. Ez a kettő pedig a beltér, illetve a vakuval készített variánsokat jelenti, ez egy beltéri fotó. Itt azért már gondba ütközik ez a kamera, tehát mint bármelyik más mobilos fényképező, a beltéri képeknél azért nehéz fókuszálni, nem is látszik minden, de nem gyalázatos, messze nem gyalázatos. A vaku pedig feldérítő vakuzás is képes végezni, ugye amikor exponálunk a kameragombbal, akkor rögtön felvillan a segédfény, és igyekszik minél jobban befókuszálni magát a kamera. Ennek egyébként eredménye is van, hiszen itt az óránál jól látszik, hogy a beltéri felvételhez képest ez most sokkal szebbre sikeredett. A fényerő az szerintem egyébként olyan két méter, tehát a maga vakulán 2 méterig tudunk elvilágítani. A 3-at nem merném megkockáztatni, de nemrég jött hozzánk a telefon, szóval majd azért kicsit bővebb teszteknek is alá fogom én vetni ezt a kamerát, vagy valaki, aki teszteli közülünk. Ugye van dokumentumolvasónk természetesen, viszont ez kizárólag csak olvasásra szolgál, a Pro, tehát maga az, hogy szerkesszünk, ahhoz egyébként meg kell vásárolni azt a verziót. Ez most azért kinek fájó, kinek kevésbé fájó pont, mióta a Quick Office ugye ingyenes lett, azóta én szerintem a többi hát irodai programcsomag is azért hátrányba került, de egyébként az Office Suite kimondottan az applikáció, amit szerintem érdemes és jó is használni. Ugye van a Track ID, ezt szerintem mindenki jól ismeri, ez egy zenefelismerő szoftver, bárhonnan rádióból, bárhol hallgatunk zenét, ezt bekapcsolva egy pár másodpercet fölveszünk az adott muzsikából, és megírja nekünk, hogy mi az előadó a címe, illetve a számnak a címe. Többnyire egyébként sok mindent kiválóan fölismer, és azt lehet mondani, hogy a magyar számok közül is az ismertebbeket tudja és meg tudja jeleníteni. Van egy rajzmenüpontunk, ami egyébként majd mindjárt, ja igen, plusz egy, ha egy újat csinálunk, akkor itt igazából effekteket rajzolhatunk a kamerából, tudunk készíteni kamerát, kameraeffektusokat használhatunk, de akár a galériát is fel tudjuk használni arra, hogy mondjuk egy ott lévő fényképet ide beimportáljunk, legyen ez egy egyszerű háttérkép, és akkor ezt kitörölhetjük, vagy simán rajzolhatunk színeket. Tehát egy csomó munkás dolgot tudunk csinálni, ami egyébként teljesen hasznos. Most megint rámegyek a fórumra, hogy van-e esetleg közben kérdés. Így van az állapot jelző LED a képek domináns szín alapján változik, de ezt talán még az elején el is mondtam. Azt mondja, hogy... Igen, milyen érzékenyek az antennák? Hát most egyébként itt van fölül egy kis wifi jel. A wifi modem, amihez most ez hozzá van csatlakozva, az hát innen körülbelül egy olyan 2,5 méterre fekszik, körülbelül egy másik szobában, de még mindig látja, és ezt mondjuk egy böngészés alkalmával meg is mutatom, hogy mit jelent. Ima a mobil aréna, és most belemegyünk egy cikkbe, amit megnézünk egyébként teljes verzióban is. És mindjárt betölti, most nehogy rám szefoljon itt a történet, de nem jó, indul. Hát ennyi, tehát még innen egy 2,5 méterre lévő, elzárt szobában lévő routerhez is hozzá tudunk csatlakozni. Elég könnyedén, és végül is még a sebességgel sem lesznek nagyobb gondok, most nyilván azért nem egy olyan faktort kell itt várni, mint hogyha a modem mellett ülnénk, de azért ahhoz képest szerintem tökéletes. Természetesen lehet nagyítani, viszont mivel a Sony-nak a telefonján csak a Chrome teljesít szolgáltatót, ezért a Flash-től el kell búcsúznunk, és nem is lehet rárakni még esetleg az Adobe honlapjáról letöltött APK fájl segítségével sem. Ugye szövegtördelés az most jelen esetben nincs, külön beállítás esetén lehet aktiválni.
Oké, a GPS-t még nem tudtam kipróbálni, hogy mennyire gyorsan pozícionál. Azt mondja, hogy belső felhasználó tárhely, azt igen nem mondtam, az 4 GB. Ebből nagyjából 2,2 GB az, ami szabadon felhasználható, viszont a microSD kártyahelynek köszönhetően ez 32 GB-ig kibővíthető, tehát igazából ha filmeket, zenéket, bármi más szeretnénk tárolni, azért gondoltak ránk a japánok az a microSD foglalattal. Mennyire melegszik? Én egyébként úgy vettem észre, hogy azért itt fölül ezen a részen langyosodik, de nem annyira érezhetően, mint például a Z-nél. Ott azért igencsak forró tud lenni az elő és a hátlap is. Most azért tesztelünk egy ilyen kis egyszerű játékot, erre most találtam rá, de mintha már régen egyszer játszottam volna vele. Nem azt mondom, hogy ez a legdurvább grafikai igényeket igénylő kis game, de én szerintem el lehet vele ütni az időt, és meg is mutatja, hogy ezzel például nem lesz gondja a hardware-nek. Egy kis autóval kell egyébként minél gyorsabban, minél kaszifántosabb pályán menni, de hát mint látszik is szerintem a képen is, bár a képen egy kicsit jobban akad, a valóságban egyáltalán nem. Jól viszi a játékokat is, de majd valami aszfaltot, vagy bármi modern kombatot, kicsit erősebb cuccot rá fogok telepíteni, és akkor meglátjuk, hogy mégis mit bír maga a hardware, és mennyire melegszik a telefon. Hát igazából még amit nem mondtam el, én szerintem az ugye itt az alkalmazásra látás, már ez is sokaknak ismerős lehet, illetve vannak ilyen miniatűr alkalmazások is, például hogyha én a böngészőt itt megnyitom, akkor ugye egy kis ablakban fog ez megnyílni, ez akkor jó, hogyha például dokumentumot olvasunk vagy szerkesztünk, vagy egy SMS-t olvasunk, akkor például nem kell kilépnünk az adott alkalmazásból, hanem ezt megnyitjuk, és ugyanúgy például egy nem tudom, egy webcímet, vagy egy számológépet, bármit meg tudunk nyitni, és nem zavarjuk az adott feladatot. Na, visszakapcsolok erre a kamerára, mert én szerintem elmondtam mindent, de most rá is nézek gyorsan a kérdésekre, hogy van-e még valami, amiről nem beszéltem. Igen, a kamera 8 megapixeles és 1080p-ben tud rögzíteni, tehát Full HD videót képes felvenni. Igen, az aktív dual-ról már beszéltem, hogy valószínűleg nem, valószínűleg dual standby képes és dual aktivitásra már nem képes a telefon, de ezt majd leteszteljük. És ami itt még fontos kérdés, ugye az ár. Na most, mostani jelenlegi árcímke alapján átszámítva körülbelül 60 ezer forint Indiában ez a telefon. Ugye azt hiszem 17 ezer indiai rúpiát jelent ez. Ami hát igazából jó árnak tűnik. Tehát 60 ér azt mondom, hogy nagyon jó, csak itt hozzá kell számolni, ugye, hogy van áfa, van mondjuk valamennyi haszon is, amit rá kell rakni a boltoknak, és ha így nézzük, akkor mondjuk 60 ezerre rárakunk egy 27%-os áfát, akkor mondjuk az 15 ezer, 16, legyen akkor 76 ezer, és mondjuk egy 5000 forintos árésre, hogyha számolunk, ami szerintem egy kicsit kevés, de legyünk optimisták, akkor mondjuk egy olyan 81-82 ezer forintnak kellene lenni ennek a telefonnak. Én inkább egy 90 ezeres árral számolnék, ami igazából elsőre soknak tűnhet, főleg úgy, hogy ugye ott van az Alcatelnek az említett Idol készüléke, az 70 ezer forint környékén megkapható, ugyanilyen, vagy kicsikét ugye IP-s miatt jobb kijelzővel, viszont ott a hardware sokkal gyengébb. Nagyon fontos ugye kiemelni, hogy az kétmagos, ez négymagos, mind a kettő egy kínai chipset, és azért erőben, itt grafikus erőben jóval nagyobb teljesítményt várhatunk ettől a telefontól, nagyobb is a kijelző, és hát a kezdőárként a 90 ezer forint az nem rossz, főleg úgy, hogyha mondjuk az S4 Mini-t nézzük, ami szintén QHD kijelző, viszont ugye sokkal kisebb méretben, az viszont két színes változatban azt hiszem, hogy 120 ezer forint körül mozog. Tehát azért nem lőtt ezzel messze a Sony, sőt, abszolút szerintem megéri az árát igazából kezdőárként. Fog ez még lejjebb is esni, lehet, hogy akár tényleg 85 ezer forintért lehetne itthon, hogyha egyáltalán forgalomba kerül. Most ezt nem tudom így hirtelen. Tehát 85 ezer forint környékén ez a telefon azért nagyon jó. Én úgy várom, hogy egy használható kamera, egy teljesen gyors és jó rendszer, megfelelő UI, mindenre kiterjedő szoftver támogatás jellemzi ezt a telefont,
A kijelző az se rossz, tehát ahhoz képest, hogy igazából QHD 5 hüvelyken egyáltalán nincsen probléma vele, nem beszélve arról, hogy igazából a 14 órás ígért beszédidő is azt mutatja, hogy egy napot biztos, hogy ki fog bírni ez a telefon, még akkor is, hogyha két SIM-kártyát rendesen használjuk. Aztán, hogy a valóság mit mutat, azt szerintem a hétvége alatt ki fog derülni. Lesz-e rá Android 4.3 vagy újabb? Ez egy nagyon-nagyon jó kérdés, de azért nem egyszerű megválaszolni, és egyelőre azért nem is kaptunk erről információt. Azt mondja itt nekem Tomátó, hogy 79.000 Tomatoes, ahogy jobban szeretett, 79.900 forint Pesti GSM boltban, ami viszont akkor rögtön előrevetíti azt a gondolatmenetet, hogy annyira viszont megéri ez a telefon. Tehát 80.000 forintért egy dual SIM-es Sony 8 megapixeles kamerával és egy 4 magos processzorral rendelkező telefonnál szerintem abszolút egy jó ár. És nem is lehet találni könnyen azért ilyen felszereltséggel alternatívát, ami ennél jobb lenne. Tehát ha valaki két SIM-es telefont akar vásárolni, de nem akar kimaradni a nagyobb méretű megjelenítőből, akkor azért egy használható rendszert és egy jó kamerát, legalábbis előre láthatóan jó kamerát, akkor én szerintem a Sony Xperia C az jó választás lesz. Meg fogjuk nézni, le fogjuk tesztelni, érdemes megvárni, hogyha valaki mondjuk pont erre átsingózunk azért hétfőn szerintem a tesztben, vagy majd kedden, amikor kikerül, akkor több információval is el fogunk tudni látni benneteket. Addig is ráfrissítek még egyszer a fórumra, hogy van-e valakinek még további kérdése, de én úgy látom, hogy nincsen, szóval én el is köszönök, és meg is köszönöm a figyelmeteket. Ez volt itt a Sony Xperia C. Hétfőn biztosan lesz adás, viszont jövő hét szerda, az, ha jól tudom, akkor és jól látom, most meg is nézem, igen, az már 23-a lesz, ugye ünnepnap, akkor biztosan ki fog maradni a Mobilen TV adás. Tesztek továbbra is jönnek, lesz még egy olcsó két SIM-es Alcatel telefon, lesz még egy elég egyszerű Nokia készülék, de még ezen felül is írjuk a teszteket folyamatosan, tehát nem maradtok alkalmazás bemutató vagy hírek nélkül sem, olvassatok minket, és nagyon szépen köszönöm a figyelmet, sziasztok!